Szeretettel köszöntök mindenkit iskolánk karácsonyi ünnepségén. Nagyon örülök, hogy ilyen szép számmal eljöttünk. Bízom benne, hogy mindenkinek örömet telik majd benne. Fogadják olyan örömmel és szeretettel ezt a kis műsort, amit a gyerekek készítettek, amilyen örömmel ők erre készültek. Az lenne a kérésünk, hogy bár nagyon szépek a produkciók és nagyon ügyesek a gyerekek, hogy a műsor közben ne tapsoljanak, hanem a végén fejezzék ki tetszésüket tapsal. Köszönjük szépen, és akkor fogadják szeretettel a kis műsort. Gyöngyösi Krisztina, bocsánat, légy szíves, nem tud a Karcsi bácsinak segíteni, jó? Menj arra, légy szíves. Állj fel, és menjünk a szépen állni. Elnézést kérjük a megadásra. Lágyan szól a kis harang, messze cseng a bűvös hang. Ünnepnap van, bim-bam, bim-bam. Lágyan szól a kis harang, messze cseng a bűvös hang. Ünnepnap van, bim-bam, bim-bam. Mennyből az angyal lejött hozzátok, pásztorok, pásztorok, hogy Betlehembe sietve menvén, lássátok, lássátok, Istennek fia, aki született Jászolban, Jászolban. Ő lesz emléktek, üdvözítőtök, valóban, valóban. Harangok szóljatok! Harangok szóljatok, szóljatok csendben! Tudja meg a világ karácsonyáját! Zengétek angyalok, zengétek boldogan, tudja meg a világ karácsonynapja! Szent Karácsony beköszöntött, pompázatos ruhát öltött. Oly szaporán, mint az ápor, 1000 csillag hull a fáról. Örömkönnyek hullnak egyre, pottyának a kis kezekre. Fenyőfánkat körbeálljuk, s egymásnak azt kívánjuk, e szép este minden fénye adjon erőt az új évre, minden napja legyen ünnep, melengesse a szívünket. Csingilingi, szól a csengő, gyertek fiúk, lányok, föl van gyújtva, meg van rakva a karácsonyi fátok. Csingilingi, szól a csengő, arany a csengése, aranyosabb, szebb ez, mint a muzsika zengése. Csingilingi, szól a csengő, vajon kik csengetnek? Mennyországból az angyalok a jó gyerekeknek. Csingilingi, szól a csengő, nyílik már az ajtó. Cseng a szoba, zeng a szoba, vidám gyermek zajtól. Csingilingi, szól a csengő, gyertek fiúk, lányok, föl van gyújtva, meg van rakva a karácsonyi fátok. Bezelédi a Mária a karácsony ünnepe. Várva vártuk, hogy eljöjjön a Szent Karácsony ünnepe. Kisfiúnak, lányoknak legkedvesebb öröme, mert ilyenkor a jó angyal megjelenít a sokféle ajándékot, éjjel hozza csendesen. Kis Jézuska küld a jobbnak, aranyozott rakott fát, ezen még csak a gyönyörű, van rajta sok cukros bár. Mi ezt látva jó kedvünk, mert azt sem tudjuk, mit tegyünk. Jó szüleink mosolyogva nézik, hogy mit örülünk. Hallgass égvizenét, karácsony éjjel töltik a csillagok.
mennyei rímlobog csengőszó ütemén, a harangzúj zeneszál ezen az éjjelen, a világ muzsikál, énekelj ma velem, mert csoda ez ám, szebb soha nem ér, ezen az éjszakán Krisztus megszületett. Adventi hírnök friss fenyőán, lobog az első gyertyaláng, karácsonyt várva lázban a föld, isteni gyermeket köszön, újjong a szívünk, dalra gyúr, nincs már messze az Úr. Adventi hírnök friss fenyőán, lobog az első gyertyaláng, karácsonyt várva lázban a föld, isteni gyermeket köszön, újjong a szívünk, dalra gyúr, nincs már messze az Úr. Karácsonynak éjszakáján, Jézus születése napján, örüljetek, örvendjetek, a kis Jézus megszületett. Jézus ágyán nincsen paplan, jaj, de fázik az ártatlan, hogy is lehetne bundája, elveszett a báránykája. Pásztorok, keljünk fel, hamar induljunk el, Betlehem városába, rongyos istállócskába, siessünk, ne késsünk, hogy még ezen éjjel odaérhessünk. Mi Úrunknak tiszteletet tehessünk, íme már nincs messze, fényesség a jele. Az angyalok hirdetik, hogy Messiás születik, jászolban, pólyában, villogjon takargatva posztócskába, áldott gyermek szenved már kis kórába. Szegény bolond fejem, minden évben elfeledem, hogy december 24-e minek is az ünnepe. Csak tudnám mindig jó előre, hogy Szent Karácsony napja ez. Remélem nem késtem le olyan nagyon ezt a fontos ünnepet. Milyen boldog, vidám csoda ez a karácsony éjszaka, álmok, örömök hazája, a dalnevetés így éjszakában. A gyerekek, ha egész évben szót fogadnak, örülhetnek, mert ajándékba érkezik, angyal hozta labda, baba, játék, s ki tudja, hogy még mi. S áldást is hoznak az angyalok, ugye tudod? Jól van, angyalkáim, menjetek, menjetek! A gyerekek már nagyon várnak benneteket. Én itt leszek, míg meg nem érkeztek.
Devecseri László karácsonyi éjjel. Hópályák lobognak, piakönyvi szélben. Fehér lesz az erdő karácsonyi éjben. Fenyőfák indulnak, díszeiket várják, köszöntik az embert és az ég királyát. Világos az ablak, aranyszemmel néz rád, felfénylő örömmel hullanak a szikrák. Csillagszóró játszik, szemek mosolyognak, Betlemében passzolgatnak.
Ezen csillag hull most az égből, fagyos kis tündérek suttognak az égről. Nem is tündérek, hópihét talán, jeges csillagpont hull a földre rá. Karácsonyi élén az ablakból látom, fejébe öltözött tájként a határon. Lelkem megnyugszik, s béke járja át, boldogan kívánok jó éjszakát. De a millió tündér nem alszik el, a világ reggel békével kell. Csillámló táncukkal szeretetet szóltak, az emberek arcára mosolyt varázsoltak. Maradjon ez így egész éven át, ne csak ha csodáljuk a tündérek táncát. Angyalok szállnak fent az égen, karácsony napját szebbé téve. Minden ember erre készül, nagy nap lesz itt ma is végül. Gyertyát gyújtunk ezen az estén, szebbé téve ezt az estét. Nem számít, hogy mit kapok, csak azt, hogy hol és kivel vagyok. Mert legszebb a szeretet, hiszen a családommal lehetek. Itt vagytok hát, angyalkáim, nagyon sokat dolgoztatok, és térjetek pihenőre, biztos elfáradtatok. Mielőtt elalszunk, mesélj nekünk. Rendben, üljetek ide körém. Régen történt, nagyon régen. Távol tőlünk más vidéken néhány pásztor nyája törzött egy sötét réten. Mikor egyszer nagy fényesség ragyogta be az estét, angyal szállt le a rétre, és így szólt a pásztorokhoz. Ne féljetek, nagy örömet hirdetek, mert kisgyerek született Betlehemben, ő az, kit vártatok, békét oszt köztetek, és a világ királya lesz. Jézus a neve. Álmodom el, e vagy valóság? Éjszaka van, világos. Angyal hozott üzenetet, én bizony felkelkedek. Megkeresem Betlehembe a kisdedet. Várj meg, én is veled megyek. Engem itt ne hagyjatok, de üres kézzel nem mehetünk, érik ajándékot vigyünk. A pásztorok elsiettek megkeresni a kisdedet. Eközben napkelet felől 3 király, Gáspár, Melchior és Boldizsár ajándékkal indul már. Hol keressük? A helyet, hogy el ne tévesszünk. Csillag ragyog égi réten, az legyen az én vezérem. Hol a csillag majd leszáll, szívem nyugalmat talál. Betletja. Betlehem istálló van, szalmán fekszik áthelyett egy kisgyerek. Hújjával betakarja, énekével elringatja édesanyja Mária. Szememen a könnyebb vágyol, kicsi fiam biztos vázol. Nincsen rá bölcső, csak egy jásol, szememen a könnyebb vágyol. A jámborállatok mind körben állnak, párájukkal melegítik. Ám hirtelen kopogtatnak, és a pásztorok már itt vannak. Adjon Isten szép jó estét, köszönjük a kisdedekét! Épp vigyáztam nyájunkra, angyal jelent meg számunkra. Azt mondta, világra jöttél, hogy minden embert szeress. Mi már oly régóta vártunk, beleőszült a szakálunk. Úgy örülünk, mindjárt táncra pertünk. Annyit mondok én ti nektek, minden kisdednek ígéret. Pedig mi is meghajtjuk, és ajándékot átadjuk. Hoztunk vele a sajtját, és örülünk, hoztuk neked. Kicsi szemét föl is nyitja már Jézuska. Most valaki halkan kopog, megérkeztek a királyok. Atyaisten Jézusunk, 3 király mi vagyunk. Lángos csillag át felettünk, gyalog jöttünk, ne siettünk. Kis jócska mondta biztos, képentje Jézus. Mennyek életlen, segítséges Istenem. Isten fia, jó napot, jó napot. Nem vagyunk vivén papok. Úgy hallottuk, megszülettél, szegények királya lettél. Benéztünk hát kicsit hozzá, üdvösségünk, égi ország. Gáspárban egy föld király. Atyaisten, megváltunk. Jöttünk meleg országból. Földkövászunk minden fölött, édes csizmák is megüdött. Hoztunk örömet hatmarékkal, töményi vészkosvezékkal. Neveljük a Boldizsát, aki szeret segít. Irul-pirul Mária, boldogságos kismama.
Hullókönny az áporánál alig látja Jézuskáját. A sok pásztor mind muzsikál, meg is kéne szoktatni már. Kedves három királyom, jó éjszakát kívánok! A jászolt mind körbeveszik, kis Jézuskát így ünneplik. Csillag ragyog égi réten, a jászolban fekszik szépen. Kis pólyába betakarva Jézuska. Fejet hajtanak a bölcsek, és elmennek, ahogy jöttek. Elbúcsúznak a pásztorok, és elpihennek az állatok. Üres szalmának jászolva, apójába betakarva, álmodik a Jézuska. Nos, itt a mese vége. Térjetek hát pihenőre. Még egy utolsó verset, ha mondjunk el. Szódáltan Ferenc hírhozó. Mikor Jézus megszületett, tiszta volt az ég, aprócska kis csillagtüzet írták szerte szét. Köztük egy a legfényesebb, mindig arra vár, hogy a jó hírt megtudhassa szerte a világ. Fényes csillag, vándorcsillag, három bölcsölet, reményt hozott, reményt adott, míg ölközött. Aztán fénnyel elhalványol, de halkodott, minden évben decemberben újra felragyog. Nagy karácsony éjszakáján, Jézus születése napján, ma örvendjünk, ma végadjunk, ma született kis Jézusunk. Jézus ágyán nincsen paplan, megfázik a kis ártatlan. A szemei könnyedeznek, a könnyei esütesznek. Feljött már a hajnalcsillag, keljenek fel, kikarusznak. Vidám szellők lengedeznek, az angyalok énekelnek. Utoljára énekeljünk róla, és Szent Karácsonyról egy szép dal. Elmúlik karácsony, a szeretet lángja halványokban ég. De ha vigyázzunk rá, nem alszik ki még. Ha elmúlik karácsony, és legszebb titkát
testület nevében, és hát azt gondolom, hogy ennél szebb ajándékot nem is lehet kapni, mint egy ilyen szép műsor. És az elképesztő, hogy látjuk, hogy ha szorgalmasak ezek a gyerekek, hogy mi mindent képesek magukból kihozni, és hogy micsoda kiváló és ügyes és ötletes és kreatív kollégáim vannak, mert azért ez nem volt egy akármilyen műsor, szerintem azért is szólt ilyen sokáig a taps, mert nyilván nagy sikert arattatok, és nagyon gratulálunk nektek, és nagyon köszönjük mindannyiunk felnőttek és gyerekek nevében, hogy megajándékoztatok minket ezzel a kellemes és örömteli műsorral. És hát sokat nem szeretnék mondani, hanem mindenkinek, gyerekeknek, felnőtteknek, kollégáknak, szülőknek, nevelőknek boldog karácsonyt, nagyon eredményes boldog új évet, és hogy sokszor találkozzunk, azt kívánom, és hogy sok ilyen szép élményben legyen közösen részünk, és nagyon megköszönöm, akik itt voltak múlt héten ajándékot készíteni, hiszen hagyomány minden évben a szülők és nevelők segítségével készítjük el a gyerekek karácsonyi meglepetéseit, amit most majd átvehettek az osztályfőnököktől. Mindenkinek anyukája vagy apukája, vagy aki nagyon szereti, szépen, gondosan készítette, becsomagolta, és szerintem mindenkinek nagyon fog ez tetszeni, amit majd a csomag rejt. Azon kívül szeretném, ha mielőtt szétszélednénk itt az előtérben van egy-két finomság, amit részben Gyöngyi néni és Pati néni intézményünk dolgozói készítettek, valamint kedves szülők, anyukák, nagymamák sütöttek. Úgyhogy fogyasszanak szeretettel, a gyerekek, a vendégeket legyenek olyan kedvesek előre engedni, ahogy illik, és még egyszer mindenkinek áldott és békés karácsonyt kívánok.